holder topic, igazából ami még eszünkbe jut, és van időnk rá, akkor Megvan, azt igen. arról beszélhetünk. Igen, igen. Na, megjött, limitálva vagyunk mondjuk idővel, ugye? De Igen. megjöttem közben, itt most már az én na, csatornám is nagy nehezen beindult, beélősödött, úgyhogy itt lemaradt az én seregem, hülyeséget beszélek, tehát az én nézőim lemaradtak a konfról, tehát gyakorlatilag egy kis szombatesti talk show lesz. Gyorsan, megpróbálom röviden, nem próbálom meg röviden, majd meglátjátok a többit. Hárman vagyunk, se tudjuk mi látjátok, sem. és beszélgetni fogunk. Az indulás nehéz volt, kínlódtunk, úgyhogy most vele a Hát igen, közepébe egy kicsit. igen. Ahogy Fred is mondta, hogy nem túl az, ha több órán keresztül bóckodtunk ezzel, tényleg így van. És vagy nem tudom, 3-4 féle módszert kipróbáltunk erre az élő, kameraképes és hangos dologra, de egyik sem volt, ez sem a legtökéletesebb, majd még ezen szerintem módosítunk a következő adásra, Igen. vagy hát a következő alkalomra. De az összes többi közül, amit néztünk, ez talán a legjobb. Úgyhogy ezért választottuk ezt a megoldást. Igen. Volt, ahol akadozott a kép, volt, ahol nem értettük egymást, volt, ahol képmértezési problémák voltak, úgyhogy még ez az egyik legjobb. Igen. Erre még jó megoldás egyelőre nincs nálunk felfedezve, de ha tudtok valamit, vagy ötletetek van, azt várjuk nagyon szívesen. Nagyon megköszönjük, hogyha Discordon vagy valahogy megosztjátok velünk, hogy esetleg hogy lehetne ezt ilyen meetinges valahogy dolgot összehozni kamerákkal, mert amit mi találtunk az eddig valamilyen szempontból egyik se volt jó. Igen. Hát mint látjátok, tényleg nem tökéletes ez sem, de valóban ez a legjobb. Most nekem megint nem olyan szép a kamerakép, mint eddig volt, már hogy nem én, hanem a kamerakép, ez nagyon fontos. Azt nézem, hogyha Schallerra nézek, akkor így lesz jó. Ha Fredprekre, jó, oké. Igen. Ezt is próbáltuk, csak az Én előbb nem itt monitoron fölül ültünk. kell Tehát nézni. most, igen, ugye átültettek minket, mint a rossz gyerekeket, úgyhogy És ha már ugye segítségkérésről volt szó, akkor szeretnék kérni segítségeteket arra, hogy kitaláljunk valamilyen nevet ennek a talkshownak. Ugye most nagyon kreatívan szombatesi talkshowt választottunk mind a hárman, de ezt szeretnénk megváltoztatni a jövőben, és hogyha van valami ötletetek, tipp ezt a Discordokon, akár saját Discordunkon, mármint hogy mindenki saját Discordján, vagy pedig itt a chatben leírhatjátok. így van, így van. Az lenne a legjobb szerintem, a chatbe is leírjátok is tökéletes, de hogy inkább a Discordon is küldjétek el, én úgy gondolom, mert az úgy jobban megmarad. Akár lehet személyesen is, bármelyikünknek, mindegy. Így van, a Discordon külditek, annak nyoma marad, az nem veszik el, úgyhogy azt megtaláljuk akár később is. Jogos. Na, azt gondolom, hogy ennyi elég volt intrónak, esetleg még egy-két szokbatokról mondjatok el, hogy mióta streameltek, illetve mi a fő csapásvonal, ugye ti nagyjából Snorránál lesznek, azt tudják a nézőitek, meg nagyjából az én nézőim is, de hogy ezen kívül mivel játszotok, illetve mikor kezdtek el streamelni? Szivar? Egy Csaller. Vagy Ja, én Csaller? jó? Okay. Te vagy balra. Akkor, jó. Hát, hogy nagyjából mikor? Ez amúgy egy fogós kérdés, mert fogalmam sincs, de szerintem egy ilyen 2 éve talán Csaller, vagy nem tudom, itt próbálok rád nézni, tök furcsa egyébként a lámpára kell eskelődnöm, de... Én is a függöny nézem, de ott vagy. Tehát... Ugye azért mondom, mondjuk annak is ilyen szép kerek formájú feje van, nincs haja, ezzel nincs változás. Szóval szerintem talán egy ilyen két éve, ugye, hogy kezdődött az egész. Hát a fő irány az abszolút tényleg a SnowRunner-re indult minden, azt kell, hogy mondjam. Az, hogy maradt-e az a főcsapás, azt a franc tudja. Azt sem akarjuk, hogy az emberek beskatujázzanak minket, hogy már pedig ezek csak SnowRunner közvetítenek. Szerintem ez nem is lenne jó, nem is szeretnénk, illetve hát én semmiképp, de szerintem Schaller se, de ezt majd ő elmondja, úgyhogy inkább csak a magam nevében beszélek. Nekem még talán azt mondom, hogy az Icarus, amit úgy nagyon szeretnék erőltetni, meg ezek a survival játékok. Azt mondom. Talán még esetleg egy kis farming majd. Most így nagyjából, csak hogy gyorsan így elmondtuk. Így átadnám a szót Schaller. Köszönjük. Nagyon köszönöm. Hát ja, ez a streameléses dolog, ez igen, korábban indult. Nehezen is. Meg annak idején nem is akartam, tehát eszembe se volt, hogy én a streamelok, és akkor ez így alakult. Hát először még hardverem se volt hozzá, tehát amikor legelőször úgy megpróbáltam, akkor egyszerűen a régi kis gaming laptopom, ez is egy hülye kifejezés, mindegy, ezt majd esetleg később kitárgyalhatjuk, az igazából nem szerette, hogy papíron megvoltak a számok hozzá, de igazából állóképek mentek föl élőbe, úgyhogy ez nem működött, és akkor ugye el kellett engednem, amíg nem lett hozzá hardware. Hát igen, tehát egy korrekt streameléshez a hardware azért nem 2 fillér, úgyhogy kellett egy kicsit dolgozni az ügyön. Ez
folyamatos. Ugye a számítástechnikában tudjuk, hogy ez így működik. Igen. A SnowRunner is úgy jött, hogy én soha életemben nem kezdtem volna bele. Ha egyedül, és nem úgy belehúztak a SnowRunnerezésbe, és megtetszett. De tényleg, hogy Szivar is mondta, tehát át akarok állni arra, hogy ne abból legyen a legtöbb, hanem legyen mindenféle variáció. Most ezt a talkshow-t is bővítésnek tettük be a repertoárba. Új dolog, megpróbáljuk. Tetszik nektek, akkor folytatjuk, és akkor bővítjük is, hosszabb is lesz. Másról is beszélünk, nem csak játékokról, de ez majd menet közben alakul. És hát tervek vannak, én szeretem a stratégiai játékokat is, a arcade játékokat is. Most, amiről szó is lesz este, ugye a Flatpak a Pandoráról, ami most jött ki. Így van. Azzal is akarok játszani, ez nyilván gyönyörű játék. Belekukkantottam már, csak időm nem volt még. Az a baj, hogy nekem elég időm nincs ahhoz, hogy annyi streameljek, amennyit szeretnék. Szerintem nem csak te vagy ezzel így. Igen, ez átlagos probléma mindannyiunknál. Igen. Talán ez jövőre megváltozhat. Talán, ha sikerül összehozni a dolgokat. Ez kizárt dolog. Ezt szerintem csak akkor lenne, a 24 órából tudnánk mondjuk 40-et játszani. Ez másképp nem működik. Tehát... Hát nem is úgy, de ha mondjuk... Ez a 24 óra is kevés. Hát mondjuk igen, már csak abból lehet lefaragni. Hát igen, tehát ha már a 24 órának a mondjuk 11-12 órát azzal töltesz a munkahelyre, bent legyél, meg odautaz, meg vissza, akkor nem sok marad minden másra. Úgyhogy ezen kell valahogy változtatnom. Most hát lassan dolgoznak a dolgok, de folyamatban van, tehát ez a projekt. Úgyhogy többféle játék van, ami engem érdekel. Mondjuk streamben leginkább a kooperatívot szeretem. Mert... És oda majd tudunk mi is csatlakozni. Így van. Meg fogunk is? Meg hát szerintem az látványosabb is, hogyha több ember dolgozik, hát játszik egyszerre is, vagy összedolgozik egy játékon belül, hogy elérje a célját. Úgyhogy nekem az a fő csapásvonal. Bár nyilván van egy-két olyan játék, amit sajnos nem lehet kooperatívba tolni, hát ez ilyen. Szerintem kell is olyan is. Tehát nem szabad, pont ez az, hogy nem csak multi kell szerintem mindig, hanem igen, legyen is a szólóba is, mit tudom én, csak legyen egy menete az egésznek, hogy mint ahogy Flatpak is említette ugye a valamelyik streamjében is, hogy mondjuk a hétfőn álló, ugye, ha akkor promózzuk őt is, horror hétfő lesz. És szerintem ez tök jó, nem? Hogy most az a nap ki van mondjuk annak nevezve. És akkor, mit tudom én, 2-3-4-5 héten attól függ, amíg nem végez egy játékkal, addig az mindig az lesz. Utána lehet multis nap, vagy tököm tudja. Nekem ez így bejön, ez a rendszer. Igen. Hoppá! Ez jó hangzik. Mi történt Csallerral? Nem tudom. A tulajdonságát még nem ismert. Nem tudom még kiküszöbölni, úgyhogy... Ati, ne szórakozz a teleporterrel! Scotty, mi van veled? Felugrott. Ez jó volt. Na, Szia, jó, Tóma! akkor... Igen? Nem, mehet. Kanyarodjunk rá akkor a ma esti első témánkra, amiről szeretnék beszélni, ez pedig ugye december hónapi játékmegjelenések lesznek. Talán 20-25 játékot találtam itt a neten nagyon gyorsan, hirtelen, ami ugye mindenféle konzolra, PC-re, kézi konzolra fog megjelenni, és én személy szerint ezek közül 3-at választottam ki, amiről szeretnék beszélni, a többiek is szerintem fognak majd beszélni, ha nem ugyanarról, akkor másról, de szeretnénk ezt az az egyik témát, ezt minden hónapban megtartani, ugye következőn akkor majd a januári megjelenésekről fogunk beszélni, és kicsit kedvet hozni nektek a játékok kipróbálásához, ha éppen Xbox-ra jön, ha konzolra, akkor a PS Store-ból, vagy hasonlók. Úgyhogy kezdem akkor én a sort, ha nem bánjátok. Ja, kezdjed. És én elsőnek szeretnék beszélni a Steam Build Worldről, ami most jelent meg talán elsőjén, másodikán. Így valahogy, igen. Igen. Én erről lemaradtam. Nézzük meg először akkor a trailerét, én azt gondolom, ennek a játéknak a trailerjét, és abból sok minden ki fog derülni. Ez egy kis 1,5 perces videó, úgyhogy addig ti is akkor jöjjetek át az én csatornámra, ha valaki még nincs ott és nem nézi, illetve... Igen, ezt csak nála látjátok, igen. Igen. Ezt tudtuk megoldani, hogy a kép meg legyen osztva, úgyhogy ez még a következő adás projektje lett. Úgyhogy közben csaltam, és valóban elsőjén jelent meg. Igen, nézzük ezt a kis videót.
Na, hát ennyi volt a kis trailer a játéknak, ugye, hogy Szivar mondta, ez most december 1-én jelent meg, és tulajdonképpen egy Anno 1800 széria és egy Dungeon Keeper keverékéről van szó. Közben berakom ide gyorsan a játék képét ide föntre. Ez egy demo, vagy hát egy nem is demo, hanem egy gameplay, amit felvettem játék közben, lehet látni a képernyőn. És ugye két részről van a játék, van egy föld felszín és egy föld alatti játéktér. A föld felszíni, az az Anno 1800-as, illetve az Anno sorozatos megoldás. Itt mindenféle lakossági tírlisták vannak, ezeket tudjuk fejleszteni a kialakított termési láncokkal, illetve vannak olyan anyagok, amiket a föld alól a bányákból kell kiszedni, ilyenkor jön be a Dungeon Keeper-es vonal, ugyanis a bányának azt hiszem, hogy 3 vagy 4 része van, 3-4 mélységre lehet lemenni, és a 2-es, 3-as szinten már vannak ellenfelek, akiket csapdákkal tudunk hát tőlük megszabadulni vagy legyőzni. Nagyon kis addiktív játék, én szerintem beletettem az elmúlt nem tudom pár napban egy 10-12 órát, így 2-3 nap alatt, de erről Szívor is tud nekem egy pár dolgot mondani, ő is próbálta a játékot. Abszolút egyetértek, tehát nagyon jó kis game. Meglepően jó kis game. Ugye nem promózásképpen, de ugye a Game Passon belül ezt ugye megkapjátok, ezt a játékot esetlegesen, ha valaki ezt ki szeretné próbálni. Szerintem ugye azért lényegesen olcsóbb, mint hogyha megvennétek. De tényleg, elkezdesz vele játszani, és akkor azt veszed észre, hogy hopp, 3-4 óra hossza. Bár én még annyit nem tettem bele, tehát így nekem ilyen ellenségek vagy valamik még ugye nem jöttek, mint ahogy mondtad, hogy ilyen csapdákkal lehet ugye elkapni őket, de abszolút ajánlom a játékot kipróbálásra. Főleg, hogyha van előfizetések, akkor meg mindenképp. Akkor nincs veszteni valótok. Igen, ugye ez benne van az Xbox előfizetésben, Day One eléréssel, Igen. és még annyit hozzáfűznék, hogy manapság nagyon-nagyon dívik ez a rakétakilövéses játék megnyerés. Ebben is az a cél, ugye, hogy rakétát lőj ki, és elvidd a robotokat a bolygóról. Úgyhogy hát most ezt a világot éljük, amikor rakétákat kell kilőni. Igen, mert ugye ott az elején az intróba ugye mondja is, ahogy beszélik ugye a csillagok, és akkor oda fogunk eljutni, vagy valami ilyesmit. Igen. Említ az intróban ugye a lányrobotnak, vagy hogy mondjam, az kislánynak, hát robot, de attól függetlenül az is kislány. Igen. Úgyhogy ez az első játék, amiről szeretnék beszélni. Mondom, ez szerintem, aki szereti a zsánert, annak egy próbát mindenképpen megér. Azt gondolom, hogy el lehet vele tölteni egy jó délutánt, esetleg 2 délutánt, úgyhogy tegyetek vele egy próbát. A második, amiről szeretnék beszélni, az pedig, Toma, köszönöm szépen a bekövetést, hello, szia! A második, amiről szeretnék beszélni, és itt majd talán mind a kettőtöknek a véleményére kíváncsi vagyok, az az Avatar Frontiers of Pandora, ami ugye most jelent meg 2 napja. Erről is hoztam egy kis videót, gyorsan nézzük is meg, és utána beszélgethetünk róla. Ezt kell majd megoldanunk, hogy a többiek is lássák valahogy. Én már most megoldom gyorsba. Nálam már sötétült így.
No, hát ez volt a kis trailer a játéknak, és akkor gyorsan kíváncsi is vagyok a véleményetekre, hogy mit gondoltok első blikra a játékról. Ugye tudom, Sajla, te már kicsit ki is próbáltad. Hát olyan sokat nem, elindultam vele. Most nem tudom, meg... Viszont én nem tudtam megoldani, hogy a te képernyőt is lássák, úgyhogy nálam csak hang van. Hát én is a saját képernyőmet osztottam meg Szivar, de majd megbeszéljük később. Csináltam egy új skint egy YouTube-bal. Mindegy. Hát most nem tudom, elszpoilerezem a legelejét a játéknak, azt talán még nem olyan nagy gond. Itt kicsit körül, spoiler nélkül. Körül? Hát ott vagy, és akkor ott aztán elalszol, aztán fölkelsz, és akkor már nem annyi az idő, amit gondoltál, és akkor futni kell, aztán meg megmenteni valakit, aztán futni, meg mászni, meg... Életes körülírás. Na, hát most hogy lehet így körülírni, hogy nem mondhatom el, hogy mi a sztori? Na, de egyébként... egyszerű, mert egyébként én nem játszottam vele, én nem próbáltam, úgyhogy annyira nem is tudok róla mit mondani. De egyébként... Látod, ott fönt egy kis videót, megint csak vettem fel egy pár perces gameplayt a játékból, és azt már most leszögezhetjük, hogy grafikailag ez, ha nem is úttörő, de mindenképpen megsüvegelendő, amit az Ubisoft létrehozott a játékkal. Az biztos. Ebbe egyetértünk. Az biztos. Tehát ezen de fantasztikus nekem úgy a pozitív ennyibe ki is merült nekem a játékból. Tehát nekem ennyi a pozitív benne. Ja, hát... Ugye azt meg kell, bocsánat, igen? Nem csak Wolf is ugye, a nyilvánvalót megjegyezte, hogy nagyon komoly körülírás, főleg, hogy tudja, miről van szó. Tehát most konkrétan mondtam semmit a valamiről a mindenkinek. Tehát ez ennyi volt. De egyébként tényleg egy gyönyörű szép játékról van szó, és nagyon szépen megcsinálták. A mélységeit még nem volt időm felfedezni, de ezt majd lehet, hogy majd inkább élőben is fogom megtenni. És ami izgalmas számomra egy kicsit ebben a játékban, azon kívül, hogy én annak idején az Avatar moziba életem mai napig az egyetlen olyan mozi élménye volt az Avatar, amit mondtak előre, hogy ne töltsd le, nézd meg moziba. És megfogadtam a tanácsot, és kurvára igazuk volt. Ezt a filmet nem szabad otthon megnézni, tök mindegy, mekkora tévéd van, ez igen, mozira készült. Ez 3D mozira készült, azzal a hangtechnikával és képmérettel, ami ott van. Ha otthon nézed meg, csalódni fogsz benne, az biztos. Elmentem a moziba, baszki, kétszer néztem meg egymás után, és a második rész végén se, de az elsőnél pláne egyszerűen nem akartam kijönni a moziba, hogy ne legyen vége ennek a filmnek, ez a világ, ebben én itt akarok maradni. Ilyen azóta se volt, és azelőtt se. Hát nekem ez a világ nagyon bejött, úgyhogy kicsit elfogult vagyok vele szembe, és grafikailag viszont amilyen technika most már van a konzumer PC-k világában is, ami elérhető, meg tudták csinálni közel azt a látványvilágot, ami a filmben van, tehát meg fantasztikus. Nyilván kell hozzá egy kisebb fajta erőmű, hogyha valaki full ultrába akarja ezt az egész játékot tolni. Tehát most csak azt mondom, hogy jó, a 4K az mindenhol kőkemény, de a maximális ajánlott, ami az Ubisoft oldalán kint van, a maximális ultrafelbontás, ultragrafika, ultra minden, ahhoz igen, csak ott van a 4080-as RTX vagy a 7009 XTX Radeon, tehát a csúcs, a top. Tehát erre készült. Nyilván Full HD-ba kevesebbel is beéri, tehát akinek kisebb gépe van, az se kenődjön el. Nem muszáj 4K-ba játszani, tény, hogy sokat dobna az effekten, de hát nyilván nem teheti meg, hogy ezt így csinálja. Igen. Szóval ami miatt nekem izgalmas ez a játék, azon fölül, amit eddig elmondtam, és a leginkább amiatt, én meg is lepődtem, pedig vártam, de ez valahogy kimaradt a látószögemből. Mikor beléptem a játékba, akkor szembesültem vele, hogy van benne kooperatív story mód. Ez nektek is szól, hogy... Igen, csak ez úgy van, mint a Dying Light, hogy egy darabig el kell jutnod, hogy aktiválódjon. Hát a tutoriát meg kell csinálni, és utána kooperatívba lehet a sztorit csinálni. És ez nagyon jól hangzik. Na hát akkor lehet, hogy még erről beszélgetünk. Hát tudjátok nyomni legalább. Köszönöm, Tomi. Igen, én is szerettem volna ott maradni abba a világba. Nekem is ezt ért, azon nevettem, csak nem akartam közbeszólni, hogy legközelebb lezsírozza, hogy ne engedjék itt többet a moziból. Hát, ha meg ez valami... Volt az első film, amit IMAX-ben megnéztem még évekkel ezelőtt. Egy lebilincselő volt. Úgyhogy kemény. Hát tényleg 3D-ban tényleg kurva jó volt. Második előadáson... moziba, de nem is fog meg ez a világ valami. Szia Zoli, hello. Hát lehet azért nem fogod meg, mert nem moziban nézted. De ez tényleg így van. Tehát, hogy... Jó, hát mindenkinek más az, ami lényeges egy persze, filmben. Hát ez így van jól, azért mondom, hogy kíváncsi voltam én is rá.
elő is akartam fizetni az Uplay-en, mert mondom, én ennyit nem adok érte, mert az Ubisoft azt szerintem egy ugyanolyan mocskos cég, mint a Blizzard, hogy olyan drágán adja a játékokat, hogy bekaphatja. És ugye ez is valami 70 euró az alap, a nagy Uber meg 130, hát mondom anyjára, Nem. amikor megláttam, hát nem. akkor 120. Az alap az valami 40 valamennyi. Szerintem nem. Én azt Én hiszem. valami 70-re emlékszem. Az a Gold. Azt hiszem. Vagy lehet, hogy a Ubisoft saját oldalán ilyen rohadt drága. Az a lényeg, hogy nem szabadott megvenni. Hát lehet, hogy a saját oldalán. Drágább, igen. Én az Epic-en vettem, és ott egy pár ezerrel olcsóbb volt. Nem sokkal, csak egy pár ezerrel. Kulcsos mert oldalon... mint 70, 110, 130, vagy valami ilyesmi lett volna. Kulcsos oldalakat kell nézni. Az is sok értene. Kulcsos oldalakat kell nézni, ott valamikor ilyen 15-20 fonttal is olcsóbb, mint a hivatalos oldalán is akár. Igen, mondom, én elő akartam fizetni az Uplay-re, mondom, előfizetek, kipróbálom, de szerencsére nem tettem, megnéztem másoknál, ugye köztük Flatpacknél is ugye a streamet, nekem nem. Gyönyörű szép, ezt aláírom, ez tényleg vitathatatlan, de nekem ezzel kimerült. Egyébként ez egy Far Cry klónnak csúfolt játék, ami szerintem egyébként nem mindig ütközik vissza, tehát rengetegszer nem a Far Cry életérzés jön le belőle, amit játszottam ez alatt az 5-6 óra alatt. Nyilván van benne ugye bázis elfoglalás, meg terület visszafoglalás, meg craftolás, meg gyűjtögetés, meg ilyesmi, de szerintem ez nem annyira közel áll a Far Cryhoz, mint mondjuk akármelyik másik játék, ami a Ubisofttól van. Hát ez lehet, hogy csak így, nem tudom. Valamit rámondták azoknak, akiknek annyira nem tetszik, vagy nem tudom. Hát túlképpen, amíg igazából, amíg nem mélyedtünk nagyon ebbe a játékba, addig túl sokat mi se tudunk róla mondani, tehát hát mondjuk igen, ez jogos. Akkor majd visszatérünk a januárban, ugyanis ugye ez lesz majd a téma a következő alkalmával, hogy mivel játszottunk decemberben. Úgyhogy legyen akkor így. Jó, és akkor a harmadik játék, amit szeretnék nektek megmutatni, és megjelenik decemberben, az pedig a House Flipper 2. Az első rész ugye már kim van, hát jó pár éve megjelenni, vagy a teljes verzióban, és a 2 fog megjönni most nem olyan sokára, azt hiszem, hogy 15-én, 14-én. Ennek is elhoztam a videóját, nézzük. Itt csak halljuk. Halljuk. Na, ez volt a videó. Ugye erről most még nem tudtam csinálni gameplayt, ez még nem jelent meg, az elsőt pedig nem akartam idevágni, ez kicsit nem lett volna annyira akkurátus, de nagyjából tudjuk, hogy miről van szó, ugye srácok, ezt már ti is láttatok ezt a játékot korábban. Már ha miket kezdve, akkor igen. Igen. Az elsőt azt hiszem, talán az is van az előfizetésnél az első részén, azt hiszem én ott próbáltam talán ki, de nem vagyok benne biztos. Egyébként nem rossz. Szerintem ez még az egyik jobb fajta szimulátorok közé tartozik, azért is válogattam be a repertoárba ma este. Akinek fétise a felújítás, az átalakítás, a rombolás, az megtalálja ebbe a számításait. Én biztos, hogy rá fogom magam vetni. Reméljük, hogy ugye bekerül előbb-utóbb az Xbox felhozatalba. Ha nem, akkor kicsit várok még vele, nem akarom kikölcsönözni. de mindenképpen teszek vele majd egy próbát. Úgyhogy ezek mellett, srácok, ti mit hoztatok, ami decemberi megjelenés? A decemberi megjelenés. Én megmondom őszintén, picikét csalok is, mert azért kicsit kopiznom kell, vagyis kukkolnom. Ez a The Day Before. Én megmondom őszintén, ezt nagyon vártam.
ezt a játékot, ugye ezt úgy harangozták be, hogyha aki esetleg ismeri, mint egy nyílt világú, túlélős MMO játék. Tök szép videók voltak róla, gameplayek állítólag, amik mint ugye kiderültek, a lófaszt volt azaz. De ugye ez megjelent most talán tegnap előtt, ugye Steamen, Vagy így, igen. és hogyha megnézitek, hát rendkívül negatív az értékelés. Mindenhol olvastam erről a gameről, néztem egy-két kisebb streamerte is, de a nagyok nem igazán vetett, ignorálták szerintem ezt a játékot, azt mondom, hogy jogosan. Mert egyszerűen az a grafika, az tehát ez nem egy nyílt világú MMO lett, hanem egy ilyen lövölde is, akkor kész. És akkor, ahogy olvastam, illetve néztem, mondom, nincsen személyes tapasztalatom, nem is lesz. Az nem beszél, 40 euró játék, hát azért adjuk már. Közben nézek gameplayt a játékról, ugyan ez YouTube-ról lesz, úgyhogy lehet, hogy... Igen, ja, és akkor ha már gameplay, ugye ennek a játéknak az oldaláról, a Fantastic, ugye Fantastic, ugye úgy van az a játékfejlesztő cég, leszette a régi gameplay videókat valamilyen oknál fogva. Ugye általában a szerverekre nem tudnak belépni, ott azt írták, hogy túl vannak terhelve a szerverek, de az, hogy esetleg dolgozzunk rajta, vagy javítunk rajta, semmi ilyesmi nem jött belőle. Szerintem ez egy oltári nagy átbaszás. Már akkor mondták, hogy ennek felelőse lesz igaz, meg ilyenek, sajnos ezeknek az embereknek a véleménye jött be. Állítólagosan a épületek kb. 2%-ába, ha bele lehet menni, tehát a többi csak dísznek van, egyszerűen egy nulla. Én mondom, ezt mindenkinek ajánlom, hogy nézzen utána, meg ne vegye. Ez egyszerűen borzasztó. Tehát ez volt az a decemberi megjelenésnek, amit úgy nagyon szerettem volna valóban, de ez így... erről nem is lehet több mindent mondani. Hát szerintem ez tipikusan az a játék lett, amit csináltak valamilyen skripteket, vagy ilyen fogalmam sincs, ezt megoldották vagy, az gameplay meg ilyenek, és akkor kijött egy hótszar játék. Itt átbaszták a népet, én úgy gondolom. Nem tudom, esetleg, hogy néztek itt videókat róla, vagy... Nem tudok erről véleményt formálni, ezt a játékot én még nem próbáltam, és viszonylag keveset is tudok róla. Hát ezt még 2021-ben harangozták be, hogy lesz egy nyílt világú MMO, ilyen zombis ugye világban fejlődni, építeni, blabla, mindent, ez tök jó hangzott. Szerintem rá is mozdultak az emberek, főleg amik ilyen gameplay, most már azért ezt egyik idézőjelbe, gameplay videók voltak. Ahogy olvastam, az egyik legtöbbet kívánságlistára tett játék lett a Steamen. És gondolom ezért sokan rá is ugrattak, és kampó. Tehát ugye sokan azt olvastam, hogy fel sem tudnak menni a szerverre. Tehát 1000-es netjük van, meg 2000-es, és akkor azt írták, hogy kevés a net hozzá, meg ilyeneket, hagyjuk már. És akkor az európai szerver van 2-3, az ugye fullon van, és akkor felmentek ilyen ázsiai oldalra, ott meg ugye 20 000 a ping. Igen, az igen. Szóval, hogy... most viszont nem tudom nálam miért ment el a stream kép. Hát ez az, amikor nagyon szép dolgokat ígérnek, meg jól is mutat egy-két promóanyag, amit bemutatnak, és akkor, amikor megjön a játék, akkor meg... És késett. És early access egyelőre, úgyhogy még mondjuk van mire hivatkozniuk, hogy hát ez még csak early access. Hát szerintem early access se lehet, ez még nem tudom, ez még az sem. De még ahhoz is nagyon gyengusz. Hát ez borzasztó lett. Nem tudom, ebből még ki fognak hozni bármit is, vagy egyszerűen csak elengedik a dolgot, de... Hát nem tudom, ki fog hinni nekik. Én most is azt mondom, hogy lehet, hogy ők szeretnének majd ebből kihozni, de én úgy gondolom, hogy nagyon sokan refundoltak, akinek volt esze. Én ezt így mondom. És akkor esetleg, ha majd lesz valamilyen akció egyszer leárazva, mit tudom, fele ennyi, talán megveszi az ember. Föl tudnak esetleg mutatni valamit, amit le tudnak tesztelni, és azt mondják, na, ez most már valami, majd utána talán, de most ezzel nagyon keresztbe tettek saját maguknak. Igen, és van benne story mód, vagy egyelőre mi van ebben a játékban benne? Vagy csak bolyongasz és lősz? Ez csak annyi még egyelőre, igen. Én nem, hát lehet, hogy lesznek benne valami küldetések is, vagy vannak benne. Ennyire én sem mélyedtem azért bele. De mondom, így amit láttam, ez nem is akarok ebbe be. Ez óriási csalódás volt így. Tehát vannak valami kísérgetős, vagy kimenekítős küldetések állítólag, vagy valami ehhez hasonló, de ezzel ki is fújt. Tehát ez MMO nyílt világú, hát nem, vagy nincsenek tisztában a fogalommal a játékfejlesztők, hogy mit is jelent, vagy egy oltári átbasás az egész, vagy mind a kettő. Igen, tehát Steam review-kban is azt írták, hogy
ez nem open world, hanem ez inkább most jelen állapotában, ahogy most fönt van és játszható, az inkább egy ilyen Tarkov-szerű kimenekítős játék, egy Igen, eléggé igen, igen. behatárolt területen, és tényleg köze nincs ahhoz, amit ők előtte ígérgettek. Nem tudom, Hát mi igaz, hogy lesz leszették ebből. a videókat is, a saját fejlesztők az oldalról, amik régen voltak, meg ilyenek, hát nem ár. Ez tök gáz. Hát az már jelent És valamit, általában igen. valami copyright strike, vagy nem is tudom, hogy mondják, azt is kapott a cég állítólag. Az gyönyörű. Ez lehet, hogy csak pletyka, de valami ilyesmi is van. Az gyönyörű. És én értem, hogy... És akkor át is vágnék én közben a másik játékra, ugye az Icarusra. Akkor én már nem is vágom be a következő videót ehhez. Tehát, hogy át is vágnék az Icarusra, ugye Schaller emlékszik, ugye, hogy azt hogy kezdtük. Tehát Hát, azt is kiadták teljes verzióként, amit az se szabadott volna. Igen, csak ennyit akartam itt közbe szúrni egy pillanat, ne arra úgy, hogy szaladba vágok, de az Icarus is úgy indult, hogy kiadták úgy, mint full játék, de gyakorlatilag aki játszott vele akkor, azt tudja, hogy ez körülbelül alfa stádiumban volt, vagy maximum zárt béta. Tehát nagyon-nagyon kezdetleges stádiumban volt akkor, viszont a mai napig fejlesztik, már 2 éve, és most már egy rohadt jó játék lett, mert nem engedték el. Hogy annak jó, idején csak abban ugyanez nem volt volt a azért rász. ekkor átbozás, mint itt. Jó, az tény, de ha azt is nézzük, hogy honnan indult, tehát nem tudom, azt ki tudja, hogy eredetileg az Icarus, ami most jelenleg egy másik bolygón játszódó túlélős játék, az eredetileg minek indult? Az eredetileg, amikor neki kezdtek fejleszteni, az egy favágó szimulátornak indult ez a játék. Tényleg. És ez lett belőle. És tehát azért mondom, hogy... a favágó neve, és innen ered az egész. Lehet. Tehát az is borzadalom volt, ugye. Icarus József a favágó. Ja, nem volt egy dedikált szerver, ami mondjuk nem olyan régen jött be. Ugye először az is béta volt a dedikált szerver, de hála jó Istennek azt nagyon gyorsan kijavították, vagy valamit csináltak, mert nagyon sokszor volt úgy, hogy egyszerűen a szervert nem találta. Tehát te béreltél egy szervert, adtál neki egy nevet, és akkor beléptél a szerver választóképpen, és akkor hiába írtad be, nem találta meg a szervert. Tehát tök fasza volt, hogy volt dedikált szerver, csak éppen játszani nem tudtunk vele. Szóval így kezdve. Hát az elején jó, akkor gép se volt hozzá. Tehát úgy volt a felállás, játszottuk 3-4-en, abból egy embernek volt normális gépe, az másik oldalra kell mutogatnom, az a Schaller volt. Na de neki viszont nem volt olyan jó internet kapcsolat. Tehát, hogyha ő hoztolta, oké, neki elbírta volna a gépe, na de nem bírt el a net. Nekünk, ha mi hoztoltuk, ugye volt alapban ilyen, legyen 25 FPS-em, most akkor ezt jó szándékkal mondom, legyen 25 FPS-em. Gyakorlatilag, ha valaki csatlakozott hozzánk, akkor feleződött. Ha kigyulladt az erdő valahol, 100 000 kilométerre, akkor eltűnt az FPS, az úgy lényegében megszűnt. Akkor és mindegy volt, hogy hogy gyulladt ki, akkor az egy FPS. Így van, talán volt egy FPS is, lehet, hogy még annyi se, borzadalom volt. Viszont én meg azzal voltam úgy, hogy nekem az nagyon tetszik, mint nektek ugye ez az Avatar, tehát én meg lehet, hogy azért voltam úgy elfogult, engem ez hogy PvE, tehát engem ez fogott meg alapból, hogy nem PvP. Én nem vagyok jó PvP-ben, nem is vagyok úgy oda, nekem ez a PvE ez nagyon bejött, és akkor építkeztünk, felfedeztünk. Hát viszonylag lehet rámondani, hogy elég unalmas meg monoton, mert minden küldetésnél, amikor lemész, kezdheted előről az építkezést, meg blablabla, én ezt aláírom. Ennek ellenére engem az mégis megfogott, nem tudom, 700 plusz órán van benne, és nem is tudom megvonni, bár most hozzáteszem, hogy egy picikét ezt azért hanyagolva van most az Icarus, de ahová fejlődött, le a kalappal. Tehát, hogyha ebből a Day Before-ból is mondjuk... Látható nálam. Tehát, hogyha Day Before-ból is ez lesz, akkor meg fogom venni. De ez most jelen állapotban, főleg úgy, hogy fel sem tudsz csatlakozni a szerverekre, meg ázsiai szerverre, ahol olyan lag van, hogy 1500-as ping van, tehát még csak azt mondom, hogy normálisan ki se tudja az ember próbálni. Úgy ennyi, csak közben átadnám a szót Schallernek is, mert látom, hogy az idő ma ugye figyelmeztettek, hogy 15 perc van lejárunk. Hagyj beszéljen már Schaller is még. Egy-két perces szünetet, ugyanis még ingyenes Teams-et használunk, és ott 1 órás a maximum, amit tudunk. Úgyhogy, a csórók. Igen. Hát ugye az első adás varázsana. Igen. Ja, hát Schaller? ez később vicces lesz. Hát én amúgy is csak 2 játékot akartam hozni, ezt hozzáteszem, tehát idézőjelesen 2, tehát. Hát igazából én ami decemberre, amire igazából el voltam igúva, az az Avatar, de hogy ez már ki lett lőve. Úgy nagyon más nem várok, illetve amit vártam, az mint kiderül nem jelenik meg mégsem most, hanem majd csak jövő szeptemberben a Space Marine 2, de az még egy kicsit odébb lesz, azt nagyon elcsúsztatták, valamit a stúdióban, vagy anyagilag, vagy nem tudom, de nagyon sokat csúszik.
Hát reméljük Egyébként ez az a cég, a Rocketfertz, hadd tegyem hozzá, aki az Ikarust is csinálja. Melyik? Vagy csinálta. Hát a Rocketfertz, nem azt mondtad? Nem Nem. ők gyártják? Ja, Nem, akkor értettem félre. nem az Icarus, a SnowRunnernek a kiadója és a fejlesztője, ők csinálják a Space Marine 2-t is, úgyhogy erre akartam pont kitérni, hogy reméljük, hogy a hálózatos kódja az jobb lesz, mint a SnowRunner. Igen, na, hát azt is, igen. Arról is lehetne mesélni. Azért vannak problémák, deszing meg egyebek, anomáliák. Na mindegy, szóval... Igen, bocsánat. Hát és most, amit egy hirtelen ránéztem, hogy ezen kívül van-e még valami, ami esetleg érdekes lehet, találtam egy aranyos kis játékot. Most aranyosnak tűnik, aztán, hogy milyen lesz, azt majd meglátjuk. Ez a Pioneers of Pagonia című. Úgy ránézésre egy kicsit Settlers-es, de akkor közben be is játszom a videót. Ez rossz nem lehet. Veszünk rá egy kis hangot. Ilyen kis meseszerű grafikája van, kicsit olyan World of Warcraft-szerű. Ez az, amit esetleg érdemesnek tartok arra, hogy elővegyek és megnézzem. Hirtelen felindulásból. És esetleg megmondom őszintén, abban gondoltam, hogy esetleg arról is fogsz beszélni a Warhammer. Nem tudom, ezt nézted, de ez a Rouge, vagy Rouge Trader? Hát a Rouge Trader, igen. Most ott voltam, hogy melyik ujjamat harapjam, hogy most a Rouge Tradert vegyem meg, vagy az Avatárt, mert a kettő együtt azért már elég tetemes összeg nekem is azért. És akkor rosszul választottál, ezt elmondhatjuk. Nem. Majd lehet, hogy egy-két héttel később, mert szerencsére itt hetente van fizetés, nem havonta. Tehát, ez itt is lehetne, persze ugyanennyi, mint havonta. Igen, de egyébként az lenne a reális, viccen kívül, de ja. Illetve én még hozzáadnék egy másikat, amit tudom, ott is srácok ketten nyomtatok. Most jön majd ki a Minds of Moria-nak a konzolos verziója. Erről egy pár szót tudtok mondani? A konzolosról biztos nem. Ne, hát a magáról játékról. De a Minds of Moria az egyébként egy mocskos jó játék, nekem nagyon tetszik, és nem tudom, emlékeztek el annak idején, mikor nézegettük, hogy igen, jönni fog, de megnéztük a gameplay videókat előre, és hát, lehet, hogy mégse. Mégsem. De amikor kijött maga a játék, az előzetes videókhoz képest annyit javítottak rajta, és annyival szebb lett, meg jobb lett, meg minden, hogy szerintem nagyon jól sikerült a dolog. Most jött ki hozzá pont a héten egy új patch, javítottak benne egy jó pár dolgot. Meg hát az, hogy egyrészt az, hogy kooperatív már tetszik, és igen. 8 ember játszhat egyszerre kóba Moria bányáiban törpékkel. Hát ebben a nehézség az, hogy honnan szedjünk össze 8 embert. Sajnos, momentán, de ha van rá jelentkező, azokat várjuk szívesen. Kevesebben nem is lehet? Egyedül is lehet. Igen, csak nem jó. Tehát igen, így a magyar sajnos kooperatív, sajnos pont ugyanolyan, mint az Icarus is, hogy egyedül borzasztó unalmas. Tehát ez csak többen jó. Tehát 3-an, 4-en az úgy már korrekt. Mondjuk hozzáteszem, hogy attól függetlenül szebb lett a játék, mint a gameplay volt, de nem egy grafika miatt lesz jó játék, de nem is ez a lényeg. Tehát... Hát egy kicsit olyan nem annyira realisztikus grafika. Itt is inkább azért tudnám belőhozni, hogy nagyon jó példa rá nagyon hosszú idő óta a World of Warcraft. Ugye annak is nem egy realisztikus grafikája van, hanem egy meseszerű, de időtálló. Igen. Na most a Moria az pont ugyanez, csak kevésbé meseszerű, de ugyanúgy nem realisztikus. Úgyhogy viszont... Kicsit ez is baltával faragott, mint a WoW, de tényleg jó, na. Szó, igen. Jó játék. Viszont nagyon jó ötletek, meg jó poénok vannak benne, például a kooperatív részben az egyik legjobb rész, mikor együtt sörözés lefekvés előtt, és akkor zenés táncos műsort kell előadni, mert akkor kapod meg a buffot. Reggel, miután fölkeltél, ha este egy jót mulatoztál a haverokkal sörözés közben, és egy jó pofa poén szerintem. Ilyen a törpe élet. Így. Meg ugye, ha bányászol is, ugye elkezdenek dúdolni, és ja, hát egyik dúdol, becsatlakozik a másik, vagy a harmadik, vagy a negyedik, és ezt gondoljátok el, mondjuk 8-an ott elkezdenek énekelni a törpök, ahogy bányásznak. Hát ez szerintem kurva jó lehet. És akkor jönnek az orkok, csak nem állnak meg, hanem meg felszín felé menekülnek tovább, mert 8 törpót kánonba hamisan énekel, azért ez mekkora. Tehát, komoly, de egyébként a legviccesebb az, amikor először Tomi véletlenül állította be női hangra a törpe karakterét, most már direkt, mert itt sokkal poénabb. 3 szakállas törpe bányászik, és az egyik női hangon kezd el énekelni, kurva jó.
Úgyhogy, de tényleg És egyébként, nem egyet énekelnek, tehát azt is tegyük hozzá, hát hogy nem nem úgy mindig. van, hogy van egy dal, hanem mindegyik törp, ahonnan jött, nekem a törp az Igen, inkább csak dúdol. Tehát Tehát mondjuk a akkor Schalleréké már énekelt is. karakter, kimondhatjuk, hogy a Minds of Moria egy bányászó éneklő szimulátor. igen, Igen. karakter kreálásnál megadod a karakternek az előéletét, hogy melyik helyéről jött a világnak, és attól függően az egy dolog, hogy máshogy néz ki a ruházata, meg a stílusjegyei, de a beszéde is, meg az énekek is, hogy mit énekel, az is attól függ, hogy honnan jött, mi az előző életenek, ilyenbe számít bele, meg hogy mikor beszólogat, meg mit tudom én, akkor ezt hogy teszi. Van olyan opció, hogy beállítod, hogy a saját nyelvét részesítse előnyben, és akkor úgy beszél, hogy nem angolul, hanem törpenyelven. Csak hát ugye az alul feliratozva van, hogy az értsed, mert nem várható el senkitől, hogy beszéljen törpéül. De meg hát a hangulatát viszont az szépen visszaadja szerintem Moria bányáinak, pláne, hogy most az új patchbe azt ma vettük észre, hogy fényviszonyok, mert van egy pár olyan hely, ahol éjszaka nem volt teljesen sötét, most már kajak sötét. Tehát tényleg egy mélységi bánya. Úgyhogy hogy nagyon jó, és folyamatosan figyelnek arra, hogy mit mondanak a játékosok, a fejlesztők. Úgyhogy én csak pozitívumot tudok egyelőre mondani a játékról. Úgyhogy ezt ajánlom mindenkinek, illetve hogyha van vállalkozó szellemű, akkor a Discordon jelentkezzen kooperatívban, mert szeretnénk többen tolni. Epic-kel lehet egyelőre csak megvenni, hogyha valaki meg akarja venni, Igen, Steam-en még még egyelőre, nincs. ja, így van, így Vagy van, nem így is van. lesz, nem tudom, egyelőre Még Epic exkluzív exkluzív. akkor, igen. Hogy Móriáról ennyit. Na, srácok, azt gondolom, hogy akkor kiveséztük ezt a decemberi megjelenés témát, hogy ezeken kívül még nagyon sok minden más fog megjelenni, konzolra, kézikonzolra, PC-re, de ezek azok, amiket mi személy szerint úgy döntöttünk, hogy érdekes lehet számunkra, itt a számotokra is. Úgyhogy akkor ugorjunk is tovább, illetve lehet, akkor most kéne megtartani ezt a 5 perces, 2 perces szünetet, nem amíg itt témát Igen. váltunk. Igen, mert nem sok hava hátra, így van, így van. Jó, akkor várjatok velünk, egy maximum 1 perces jövünk vissza. Inkább Nem menjetek 2. sehova. Ja, Igen, igen, igyekszünk. igen.
tudunk ugye felszedni, és például mondjuk a mágusból lehet egy healer, ami igen, nagyon is jó volt, ugye, le is butították úgymond, mert mint ahogy Fredpack is ugye mondta, hogy eléggé durván healelt, tehát hogy meg sebzésben is, tehát ahogy sebez, ugye úgy healelt, igen, és ugye azért egy kicsit nerfelték is ezt a dolgot. Úgy ez volt, ami úgy legtöbbet ment, talán még mondjuk az Icarus is, bár az picikét hanyagolva volt. Hát úgy nagyjából most úgy nem is nagyon hirtelen nem tudok mit mondani komolyan, csak úgy ez a WoW klasszik, ami úgy megfogott. És akkor próbáltuk ugye a hardcore-t is. Ja, hát igen. azért az ugye, aki tudja a nevéből is, ugye hardcore, hát a karakter meghal, akkor ezzel ennyi, be is fejeződött a pályafutás a karakternek. Életed van. Így van, hát ugye sikerült is, vagy kétszer ezt, vagy háromszor megvalósítanunk. Szóval nem annyira egyszerű. Ráadásul ugye a sötét oldalt választottuk, ugye a hordát, az ráadásul nem is igazán tudtuk, hogy mi merre, mert hát ugye jó allianszosként hát nem hordázgatunk. És Igen. azt jó, hogy befürödtünk egy picikét, ugye, tehát hát aki játszott a klasszikkal, azért az szerintem tisztában van vele, vagy aki nem játszott, akkor annak mondanám el, hogy régen azért nem így volt ez a WoW, mint most, hogy ugye klikkelgetsz ide, klikkelgetsz oda, és akkor gyakorlatilag bármi, jó, nem ennyire lett egyszerű, de nagyon leegyszerűsítették ahhoz képest, ami volt a WoW. Tehát szerintem azért ez egy jó kis RPG játék volt annó, nem mondom, hogy most rossz, de sokkal nehezebb volt, mint a mostani verziója. Egyetértek. És ugye elmentünk egy más területre, lehet, hogy kicsit nem az úton mentünk, bakaróztunk egy szép kis pókot, aki vagy 3-4-5 szinttel magasabb volt nálunk, és be is fejeztük a pályafutásunkat, szóval elég könnyű benne meghalni. De jó. Igen. Szia András, egy pillanatra is válaszolok a kérdésedre, csak megvárjuk, míg Szifar befejezi a mondandót. Ennyi lett volna. Az András kérdezett tőlem, hogy miért nem volt 2 évig videó a csatornán. Ja, már hogy nálad. Igen, meló miatt nem tudtam videókat készíteni, de ezekről már később kicsit beszélünk, most igen, maradjunk a talkshow témájánál, csak hogy nem elkaladozzunk másfele. Munka miatt nem tudtam sajnos videókat készíteni, ez így alakult. Most már szerintem több idő lesz, és szeretnék ezzel jobban foglalkozni, úgyhogy remélhetőleg lesz most már több is. Salle, te mivel novemberben? Elnézést, csak kicsit lecsúsztam itt a kezdésről, mert volt egy kis dolgom a mellékhelyiségben, de itt közben azért mosogok a háttérbe. Próbálom csöndbe csinálni, mert megjött Dunyhás kolléga, akit imádunk. Mindjárt gondoltam, valaki beszólt, de biztos voltam egyébként. És amikor még Szivar volt fölül, ugye ki kell cserélnem a névtáblákat is. Akkor közölte, hogy a hátsó sor tisztára olyan, mint a két öreg a Muppet Show-ban. Köszi Dunyhás, mi szeretünk, egyébként tényleg. Na, szóval még egyszer mi is volt a kérdés novemberről? Hogy mivel játszottál novemberben, mi volt a... Ja, azt hittem a száraz november, mert abban nem vettem részt. Abba semmelyik. Novemberben? Hát nagyjából látszott körülbelül, amit mivel toltam, mert másra sokkal több időm nem volt, tehát szabad időm nem olyan sok van a meló meg a stream mellett. Hát többnyire ugye a SnowRunnerek mentek, akartam 2 játékot előszedni, de arra sem volt időm, azt majd most talán be tudom pótolni. Ami novemberi megjelenés, nem decemberi. Az egyik a Age of Sigmar, Warhammer Classic, nem a 40 000, abból az Age of Sigmar al rendszerből egy RTS kijött, amit be akartam tolni, csak aztán ilyen olyan okok miatt elcsúszott. Hát ez egy real-time stratégia, nem körökre osztott, mint a Rouge Trader, ami most jött ki majd decemberben. Hát meglátjuk. Kritikák szerint azért nem volt olyan túl nagy érdeklődés rá. Nem is egy olyan nagyon régi alverziója a Warhammer univerzumnak ez a Sigmar kora, mert ha jól tudom, akkor ugye a Sigmar kora azokban az időkben játszódik még a klasszik előtt, amikor Sigmar, a birodalom alapítója, kiegyesítette a törzseket, és úgy lett meg az emberi birodalom. A klasszik Warhammer idősík, az pedig inkább a birodalom végnapjai fele játszódik. Utána a Vermintide például az End Times, amikor a skavenek megjelennek és lerohanják a világot, és a többi. Más idősík, más terület. Az egyik, amit akartam még novemberbe tolni, és becsúszott decemberbe, a másik pedig a
ami meglepett, mert korábban jelent meg, mint ahogy én azt vártam, az a Last Train Home. Aki a Company of Heroes sorozatot ismeri, ugyanaz a cég csinálta, az a motor is, mint a Company of Heroes 3-nak, azt hiszem. Gyakorlatilag a sztori kicsit korábban kezdődik, nem a második világháború, hanem az első világháború végén, amikor egy csehszlovák légió az orosz oldalon reked, és ugye az oroszoknál kitől a polgárháború, vörösök, fehérek, és nekik nyugatra valamiért nem tudnak hazajutni, ezért keletre kell menniük egy vonattal, és eljutni egy kikötőig, ahonnan majd haza tudnak hajózni nagykerülővel vissza Európába. És ezt a csehszlovák vonatot kell végigmenedzselni, hogy eljussanak minél többen élve a kikötőbe. És ugye megállók tarkítják ezt a dolgot, van, ahol nem tudtam nyom belemélyedni, de vannak fix megállók, és van, ahol te eldöntheted, mint játékos, hogy megállítod a vonatot, vagy nem. Illetve a döntéseken múlik, hogy hány ember, akit élve haza tudsz juttatni, és nem veszik el útközben. Vannak főküldetések, amit muszáj megcsinálni, te mellékküldetések. Érdekesnek tűnik a dolog, kicsit olyan, azokban az erőforrásokból kell gazdálkodni, egyrészt amit van, alapban kevés, illetve amit menet közben összeszed. A karakterek mindegyiknek saját neve van, mindegyiknek saját tulajdonságai vannak, úgy, mint jellembeli és a fölvehető, tanulható tulajdonságok. Akkor eltűnt, elsüllyedt. Korti, megint szórakozol a teleporterrel? Nem mentek, jövök. Még nem jött vissza teljesen. Oké. Oké. Na. Úgyhogy érdekesnek tűnik a dolog. Azt akarom még betolni. Egy ilyen, hát akár több stream erejéig, attól függ, mennyire érdekes, meg tartós a sztori. Ez a novemberi. Már megvan neked, tehát akkor ezt megvetted már. Igen. Tehát megnéztem, kipróbáltam az első pályát, hogy mégis mire számítsak. Aha. Csak hát az idő. Mondjuk jól hangzik egyébként, tehát tökre jó. Érdekes egyébként. Hát igen, mindegy, ebben inkább most nem megyek bele ebbe a részébe a dolognak a történelmi, mit tudom én. De tehát sokat beletett a stúdió, mert élőszereplős videókat forgattak hozzá, mint amely elég régen volt divat, és most előszedték, úgyhogy átvezető animációkba élőszereplők akár szuronyrohamoznak például a hóban, kucsmában, meg minden első világháború szuronyos puskákkal, úgyhogy érdekes, azt mindenképpen. Kis CNC feeling. Igen, kicsit menedzsment, nem stratégiának mondom, inkább taktikai játék. Már nem úgy van, hogy abban voltak ilyen élőszereplős, ugye? Illetve annyiba straktik, hogy a vonat kocsikat lehet fejleszteni, hogy több bónuszt adjanak, több férőhely legyen bennük, stb. Tehát ez is de mind össze kell szedni hozzá a nyersanyagot, meg a tudás, meg a stb. Ez ami novemberi szintű dolog. Illetőleg hát mi volt még? Nekem egy kérdésem van. Igen? Senki se tolta a Starfieldet? Nem. Hát egy kicsit. Egy adás erejéig ment. Az a baj, ilyen MMORPG-kkel, hogy borzasztó sok időt felemész, pár egy ilyen iszonyatosan nagy világ, mint a Starfield, ahol 1000 bolygó van. Nem MMO, de végül is RPG, igen. Nem MMO, azért mondtam, hogy RPG, MMO-hoz becsúszott, mert már manapság legtöbbször arról beszélünk, hogy MMORPG, igaz? MMORPG, igen. Ez igazából csak RPG, ez kifi RPG, viszont írdatlan nagy világa van, és kurva sok időt elvesz. Na, időből nekem abszolút hiányom van, úgyhogy nagyon nem tudtam belemélyedni, pedig baromi jó lenne, mert nagyon jó játék. Baldur's Gate 3 szintén, ami szívem csücske lenne, de meg se vettem pont ezért, mert tudtam, hogy nincs rá időm. Mondjuk az meg azért egy kőkemény RPG, igen, tehát az meg az, hogy... És azt nem tudom, tudjátok, hogy a évjátéka lett a Game Awards-on. Igen, megszavazták tegnap este. Ezen nem csodálkozok, és... Én sem, így van. Van, aki értetlenkedett, hogy miért az, ugye? Abszolút megérdemelt. De így van, pontosan én is ezt mondtam. Tehát azért 2000-ben jött ki a második rész, tehát azért 23 évet kellett folytatásra, illetve nem is folytatásra, mert ugye nem kötelező játszani. Más stúdió fejlesztette. Így van, az igen. De szerintem nagyon jó lett. Tehát látvány, tehát szép is, mert tényleg jól néz ki. De az egy igazi RPG, tehát az, amihez leülsz, és akkor nem 1-2 órát kell, hanem csak mondjuk 1-200 órát szerintem. Igen. Tehát ez pontosan, hogy az a játék. Az RPG-ket, ezeket a jó RPG-ket... szerintem. Igen. Azokat nem lehet úgy játszani, hogy most leülök egy órát vagy 2 előtte. Az nem olyan. Hát a WoW-ból indultunk ki, ugye? Az pont arra elég az 1-2 óra, hogy visszarázódjál a sztoriba, hogy bele tud élni magad a sztoriba. Egy questet, egy missziót. Igen, vagy 2. Tehát csak az, hogy meg milyen már. Azért ez rengeteg engem annyiból is zavart a Starfield, hogy ugye
nem volt hozzá ez a DLSS támogatás. Tehát én ezt nem is értem, hogy gondolta, hogy Hát, nincs semmi bajom a pirosakkal, de én soha nem vennék, de... Na, nem, hát nincs az a semmi baj. ez valószínű Ahogy Hofi onnan van. mondta, tudjátok, ebben a mai helyzetben nem vagyok olyan bolond, hogy ütöm a vöröseket. Hát... Ja, ez most nem igaz. Aztán lehet, hogy ide vág, de nem menjünk a politizálásba vele, de... Tehát, hogyha hát betették ezt az FS-et, ráadásul abban is a 2-t, ami... Jó, hát... na hagyjuk. Most ezt és akkor modolni kellett ahhoz, hogy ez a DLSS 3 legyen, most már benne van, tehát észbe kaptak, hogy ez nagy hülyeség volt a részükről, így már az élvezhetőbb. Most ezt nem tudjuk, hogy ez hova nyúlik vissza, mert a Starfield fejlesztése nagyon-nagyon hosszú ideje zajlik, és ki tudja, milyen szerződést kötöttek annak idején, mondjuk az AMD-vel, hogy velük fognak partnerek lenni. Aztán lehet, hogy az évek alatt ez már elavultá vált, de hát a szerződés, és be kell tartani. Meg hát ugye látszik, hogy megjelenés után, mivel ha csak a Steam statisztikákat nézzük, ami azért egy elég nagy szelete a gamer társadalomnak, a játékos videókártyáknak 97-8%-a Nvidia. Az Nvidia. Tehát igen. Itt lehet a széllel szembe hugyozni, csak céges szempontból nincs értelme. Tehát akkora a felháborodás volt, hogy mi az, hogy nincs benne a DLSS, hogy utólag kénytelenek voltak belerakni, gyárilag is, bár a modderek megcsinálták egy hét alatt, tehát... Még annyi se, igen, nagyon hamar belejött, igen. A piac az sajnos erről szól, ez nem sajnos, pont az a lényege, hogy erről szóljon egy normális piac, hogy aki jobbat ad, azt fogják venni. Ez a verseny, és nekünk ez jó, mint fogyasztóknak. Tehát persze mindenhol megvannak a foci drukkerek, ugye, hogy az én csapatom akkor is, és igen. Azaz, a Bivaj Basznád MB3/2 csapat, majd akkor is megverik a Fradit, hát nem, de én akkor is nekik szurkolok, mert de az megint más. De amikor pénzről van szó, meg piacról van szó, ez nem működik. Magaddal baszol ki, hogyha gyengébb dolgot veszed meg. Igen. Egyébként tényleg, ahogy Sziva is volt, ilyen szempontból igazatok neki, hogy tényleg egy ballépés volt az, hogy ez a DLSS pont nem került bele a játékba gyárilag. És utólag javították. Ezt nem tudom, 8-9-10 éven keresztül, és így van. nem gondoltak? Hát jó, amikor elkezdték a fejlesztést, a DLSS még sehol nem volt. Tegyük hozzá. Csak hát jó, hát az így az évek alatt azért, ha most meg tudták csinálni, megjelenés után, ezt szerintem már látniuk kellett volna nekik is. Nem aktualizálták a fejlesztési tervet, mondjuk így. Hát mindegy, lényeg az benne van. Amúgy ugye sokan lehúzták ezt a játékot, hogy nem lett ez olyan jó, amilyen, de ez megint csak hála jó Istennek azt kell mondjuk, hogy nem vagyunk egyformák, mindenkinek más tetszik. Szerintem egy rohadt jó játék lett ettől függetlenül, nekem tetszik. Igen, hát nincs rá játszani. Hallottam mástól. Egy 60-70 órát. Annyit játszottál vele? Az igen. Bizonyám. Az igen. Hát én annyit azért nem. Egy 20-at talán. Hát jó, amint leszálltam a hajóról, onnantól ment a laptopra a Steam, a aktiválás, és ment fel az install, hiába, hogy akkor ugyan annak még nem volt jó, vagy hát megfelelő konfigja a játékhoz, de egyből fölraktam. és a fülöpen ezt nyomtam rendesen, amikor volt rá időm. Jó, hát én nem vettem, ez is megint csak ugye, tényleg azt hiszitek itt lefizetett az Xbox, vagy a Microsoft, de Day One volt ez is, tehát Day Pass volt, tehát megjelenés napjától játszható volt. Nem, hát mondjuk azt sem szabad elfelejteni, mert hallottam én is mástól, aki azt mondta, hogy hát szerinte azért a No Man's Sky az jobb, mert az sokkal nyíltabb, meg ott szállsz le a bolygóra, ahol akarsz, meg mit tudom én. Tegyük hozzá, ezt leszögezzük le, hogy én a No Man's Sky-jal nem játszottam. Láttam belőle videókat. De ha csak belegondolsz, hogy itt leszimuláltak, hát igen, tehát megcsináltak neked egy olyan galaxist, ahol közel, hát most nem mondom, hogy 1-0-0, de közel 1000 bolygó, ami bejárható. Na most, hogyha csak abból indulsz ki, hogyha a gravitáció miatt, hogy ne lapuljál szét rajta, csak a Föld vagy annál kisebb méretű bolygókba gondolkozzunk, vagy minimálisan nagyobb. Most, hogyha te gyalog be akarod járni a Földet, azért az mennyi idő? És ilyen bolygóból legyen mondjuk 1000. Hát az hogy az úristenbe lehet leszimulálni egy számítógépes játékba? Meg kellett valahol húzni a határt, hogy... Ott milliárd. Jó, csak itt realisztikus grafikával, meg mindennel azért ezt leszimulálni így. Tehát ott vannak 10 bejárható területek, és nem tudom, szerintem azért nagyjából a maximumot kihozták
amit ebből a keretből lehet. Lehet, hogy később meg lehet majd oldani azt is, hogy bárhova, bármikor, bármennyit, bárhogyan, de jelenleg azért még mindig ott tartunk, hogy azért vannak limitjei ennek az informatikának tárhelyügyileg is, tehát azért nem mindenkinek van 60 tera tárhelye a számítógépébe. Nekem sincs, most direkt túloztam. Tehát ahhoz, hogy egy ennyi bolygónak a textúráját, meg a minden szart leszimuláljál, és ne legyen ismétlődő, hogy minden második bolygó ugyanúgy néz ki. Az lehetetlen, hogy ne ismétlődjön. Igen. Igen. Ezt nem lehet. Hát, ha meg ismétlődik, akkor meg mi értelme van, akkor minek vagy ami 500 vagy 200 ugyanolyan bolygó, amikor lehetne egy, amitől részletesebben kidolgozva, nem? Tehát, úgyhogy azért nem szabad túl szigorúan. Egy bolygón volt az egész, de ugye sok városból állt, és sok volt a bejárható hely, nem 1000, meg itt tudom én, No Man's Sky esetében milliárd. Igen, tehát nagyon sok, tehát én nem mondom, hogy rossz játék a No Man's Sky, most már elkanyarodtunk, de nem is baj ez, van téma. Tehát nagyon jó játék volt az is, én nem, bár az elején egy rakás szar volt szerintem, amikor az megjelent. Ugye utána átvette egy másik cég, vagy nem is tudom kik, vagy átgondolták az egészet, fogalmam sincs. Én egyszer visszatértem, hát az ilyen jó lett. És akkor tényleg azt mondom, hogy ott az tényleg tetszett valóban, hogy ott szálltál, hogy akartál. Hát ezt fel lehet hánytorgatni a Starfieldnek, én nem mondom, de nekem ezzel úgy nincs bajom. Tehát picikét az zavar jobban az rengeteg töltőképernyő talán. Azt mondom, amit vele tudnék kötni. Hogy az úgy elég sűrűn van, de nekem ez a Skyrim-féle játékstílus, vagy legyen Morrowind, vagy maradjunk akkor Elder Scrolls-nál inkább, ugye már az egy jobban jellemzi, és akkor az űrben ez nekem nagyon bejön. Tehát beszkennelhetsz mindent, ellophatsz bármilyen tárgyat, összeszedsz, elején is elkezdtem szelegetni, ezt biztos el lehet adni, meg utána meg dobáltam az összeset, mert rájöttem, hogy egyszerűen nincsen hely, hát ezt nem lehet magaddal vinni. Ugye majd akkor bepakolom a hajóba, hát igen, annak is unlimitált, ugye? Így van. Úgy szóval nem szabad összeszedni mindent, ezt aki most kezdi, ezt ne is szeregessen minden, ez teljesen fölösleges. De hogy pont ez, tehát én mondjuk a Morrowind-en játszottam először az Elder Scrolls közül, és ott is ugyanez volt, ott szedtem még az Úristent is, jó, hogy milyen jó pénz lesz belőle. Hát igen, csak a felszedsz 20 dolgot, mert fulla tele voltál, és akkor ugye... Nem tud sem menni, egyrészt overburden vagy, másrészt nincs helyed. Igen, meg ugye arról nem beszélve, hogy ugye mindenki meg akar tölni, mert loptam mindenhonnan, tehát ez sem fizetődő, de hát ezt akkor még nem tudta az ember. Hát ugye, gyere jó pohár, még mit tudom, 5 szedjük. És akkor kimegyek ugye a városba, azt nekem esnek az őrök. Faszomba jöttök van nektek. Hát aztán ugye rájöttünk, hogy, és ugyanez van, csak egy más világban. Nekem ez tetszik, tehát kész ez. Jó, hát ebben voltak azért szórakoztató részek, amit láttam a videót, ilyen bug, hogy ugyan, ha kézbe viszed ki, akkor lopás, és akkor fúha minden, de megnézed, kézbe veszed, ledobod a földre, és utána kirugdosod lábbal a boltból, akkor senki nem érdekel. Vannak ilyen light cheatek benne, és kint fölveszed, akkor már nem számít. Úgyhogy vannak ilyen érdekes bugok, nem tudom, kijavították-e már, de ez az egy vicces volt. Igen, meg a overburn. Hát az én is befürödtem az egy streambe, ami Starfield-de sikerült tolnom. Én is ugyanígy, mint hogy Szivar, elkezdtem mindent összeszedni, és majd eladjuk, és akkor egyszer csak szembesültem vele, hogy miért nem tudok menni. Igen. De hogy overburned, jó van. És akkor így elkínlottam, mert arra nem jöttem rá, hogy lehet ám kitakarítani, meg majd az űrhajóig elvánszorgok, és az űrhajóba berámolok, nem, ott meg nem találtam meg a raktert, hogy hol a bánatban van, és akkor így végig a városon, hogy hol egy rohadt bolt, ahol el lehet adni. Igen, tehát nem szabad mindent összeszedni, hanem de ugyanakkor szabadságod megvan, hogy igen, tehát hogyha kukázni akarsz, és te az a mániát, hogy kitakarítod a romos labort, az összes ott hagyott, mint ahogy én is elkezdtem a papírpoharaktól kezdve tálcát, mindent összeszedsz, hogy majd eladod, megteheted, csak hát érdemes. Hát jó, de maja a hajó is kell, tehát a hajóval is valami 500 kg fért, ami nagyon hamar meglett. Hát az nem. Nagy Rozi, voltak is benne, és ugye fegyver is ugyanígy volt, tehát mentél, szeregetted a fegyvereket, oda jó fegyver, és azt vettem észre, hogy van ám 10 fajta fegyver, amiből mondjuk 3-val lőszed, de nem akarom eldobni, mert jó, de muszáj vagyok eldobni, mert nincs férek, tehát nincs súlyba hely, mert azért egy fegyver nem 2 kiló, és ugyanez volt a ruha, a sisak, a hátizsák, tehát már végén inkább fel se szedtem, mert... Azt tudom, hogy tudjátok, hogy ha bementek a űrhajó építő felületre, és valamely módosítást csináltak a hajón, akkor bármi, ami a hajó belsejében van, nem hasznos cucc, tehát mit tudom én, ceruza, cipő, kávéfőző, az mind bekerül a raktérbe, és extra súlyként ott is marad. Tehát azokat ki kell őríteni, amikor Még nem építettem hajót, megmondom őszintén.
Igen, ebből csomószor belefutottam, hogy úristen, hogy csak 100 kiló helyem van, amikor 400-as a tárhely. Megnéztem, és benne van a súlyzó, a ceruza, a pohár, a nem tudom milyen bögre. Ezeket mind el kell adni minden egyes hajó átalakítás után. Aha. Na, ez jó tudni. Jó, hát mondjuk azért jó, hogy nem dobja ki, vagy valami, tehát... Igen. Utána olvastam, hogy a tökönbe kerül bele a nem tudom, ilyen dumbbell, meg a súlyzó a raktába, amikor nem is én raktam bele. És emiatt. Az építőmunkások nem ellopták, hanem odabaszt. Itt van a szemeted, vidd magaddal. Aj. Na, szerintem kiveséztük a Starfieldet rendesen. Közben Mi volt, amivel még nyomtátok, ha esetleg van valami, és szót érdemel? Hát nekem, ami nagy kedvencem a Dark Tide, ugye Vermintide után szabadon. Én azt a mai napig szoktam tolni, az mondjuk pont egy olyan játék, hogy ott nem muszáj, hogy legyen 2-3 órád arra, hogy te leüljél vele játszani, mint egy RPG-nél, hanem letolsz egy-két pályát, mondjuk annyira van időd, és akkor kész. Szóljon. Grafikailag nagyon szép a játék a mai napig, hangulatilag nagyon jól visszahozza a Warhammer 40 000-nek azt a nagyon sötét jövő hangulatát. Mondjuk erre van egy másik is, amit majd lehet, hogy elő kéne szedni, a Deathwing Enhanced Edition, az is nagyon jól visszaadja, csak ott Space Marinokkal kell, egy Space Marine osztaggal kell kipucolni, vagy elhozni valamit éppen egy génorzókkal teli hajóról, és az belső nézetes FPS. Az is egy, ami szintén kooperatívba érdemes tolni, mert ott például a botok nagyon szarok, tehát a single playerbe elég gáz. Úgyhogy nekem a Dark Tide volt az, amit szoktam, ezen kívül túl sok más nem, mert időm nem volt rá, meg semmi se. Én nekem volt egy játék, amit egészen, hát szerintem február óta, a mai napig, igazán most talán ezen a héten nem nagyon léptem be, vagy játszottam vele, de február óta minden nap legalább egy fél órát nyomtam. Ez egy mobilos játék, a Marvel Snapről van szó, talán már Szivarnak említettem. Igen. Ez egy kártyajáték, a Marvel szuperhősökről szól, és tulajdonképpen gyűjtögetni kell a szuperhősöket, és más online játékosokkal kell versenyezni, de annyira addiktív, hogy az valami hihetetlen. Tehát 2-3 perc egy meccs, maximum 5, és egyszerűen, ha vesztettél, ha nyertél, és már is instant nyomsz a következő meccsre, annyira addiktív, lehet kártyákat upgrade-elni, különböző variánsokat szerezni. Terveztem, hogy nyomok ebből is egy streamet, csak nem tudom, hogy ennek mekkora lenne a fogadtatása, mert elég. De ez van Steamre is, nem? Tehát nem csak mobilon van ez. És igen, most már megjelent a PC-s most, verzió ugye? is, talán azért mondom, hogy 2 hónapja, valahogy októberben. Úgyhogy én ezzel nyomtam, hát mondom februártól még a hajón is, ahogy volt mobilnetem, egyből mentem is ki, és nyomtam 2-3 meccset. és most a napokban valahogy leszakadtam róla, hogy jöttek újra a streamek, a videók, most már nem azon prióban, de nekem ez nagyon rákattanós volt ez a Marvel Snap. Nem tudom, ismeri valaki a nézők közül. Ja. Szerintem könnyen rá lehet agadni, ha szereted a kártyajátékokat. Hát esetleg egy kis videót mondjuk szerintem, ha csinálsz róla még, vagy ha nem is élőben. Hát esetleg amíg beszéltek itt valami másról, addig keresek róla egy gameplay videót szintén a YouTube-on. Hát vagy úgy, vagy azt mondom esetleg, hogy te csinálsz róla egy kis videót, vagy mit tudom én, ha nem is élőben. Én megmondom őszintén, én ránéztem, tehát olyan Hearthstone-os, ugye, egy picit. Igen, tehát ugye Ben Broad, aki a Hearthstone-nak volt egy nagy fejese, fejlesztője, ő kivált a Blizzardból, és megalapította a Second Dinner fejlesztő csoportot, és ez a Second Dinner adja ki a Marvel Snap-et. Itt egy gyors, egyperces videót találtam belőle a YouTube-on. Itt van Nick Fury, Storm, tehát annyiféle szuperhős van benne belőle, hogy elképesztő. 3 mezőn halad a játék, és a 3-ból legalább 2-t meg kell nyerjél, és minden egyes kártyának van egy erő, illetve egy költség jelzője, ezek a számok, és le kell győzni az ellenfelet. Minden egyes területnek vannak külön speckó tulajdonságai, ezeket a saját javata tudod fordítani, úgyhogy nagyon addiktív. Nekem ez nagyon pörgős. Ugye meló közben is jó volt, mert kimentem, mit tudom én, egy szál cigire, 5 perc, lejátszottam 2 meccset, mentem vissza, puf, gyors volt. Tehát nagyon addiktív, számomra legalábbis, úgyhogy aki esetleg tenne vele egy próbát, az letöltheti az ingyenes, ugye? És full ingyenes. És hát ingyenes, ugye persze ebbe is van pay to win opció,
de alapból, ha csak játszani akarsz vele, akkor egy fittinget nem kell költeni a játékból. Pontosabban a játékra a saját pénztárcádból. Úgyhogy, Na most kérdés, én ezzel toltam. pay to win, azt úgy kell érteni, hogyha veszel dolgokat, akkor erősebbek lesznek a karaktereid, és előnyhöz jutsz a játékhoz, vagy csak a kinézeteket lehet opcionálni? Van opció, hogy csak variánsokat tudsz venni pénzért, tehát az alap currency az az arany, ezt tudsz kapni napi missziókért, vagy havi extra questekért, daily questekért, olyan is van, és az aranyból tudsz válaszolni variánsokat, minden egyes szuperősnek van X variánsa. Tehát ugyanazt tudja a karakter alap, csak éppen máshogy néz ki a kártya. És Csak a pay to win funkció igazából ott jön ki, hogy meg tudod venni az új lapokat egyből miután kijöttek, ha nem fizetsz érte, akkor csak játszani kell, és játék közben tudod a goldot gyűjteni, és a goldért tudod kiunlockolni a kártyát. Na hát akkor végül is valamilyen szinten pay to win. Igen. Tehát én nem tudom, szerintem a havi kártyákon kívül, ami ugye havonta egyszerűen a Season Pass kártyák, azokat megvettem, de azon kívül semmi mást, és így is mentem, mint a szél. Nekem viszont eszembe jutott még egy kis játék, amivel ugyan még játszani nem tudtam, de behúztam, mert nagyon jónak tűnik, aranyos, Station to Station az a neve. Egy ilyen kis csillás, relatíve limitált területen kell küldetéseket teljesíteni, hogy átjussz a következő területre. Ilyen vonatépítős, grafikailag pedig ez a nem Minecraft, de közel hozzá, tehát nem ilyen kockákból áll, csak van ennek egy neve, csak most így nem ugrik be, hogy hívják azt a grafikai stílust. Nem pixel, hanem igen, tudom, mire gondolsz. Voxel, vagy valami olyasmi. Valami olyasmi, azt hiszem. Az, amit úgy lehet, hogy majd egy streamet is csinálok belőle, egy ilyen kis csilles menedzselős kis játékocska. Valószínűleg nem túl bonyolult egyébként. Nekem úgy hirtelen megtetszett. Csak ezt is eszembe jutott, hogy ez kimaradt. Ez még novemberi megjelenés volt, azt hiszem. Igen, Szivar? Igen? Ennyi most úgy, nekem nincsen több mondani valóm. Ha kiveséztük ezt a témát is, akkor igazából a kötelezőkön túljutottunk, az, amiről szeretünk volna beszélni, az megvan, innentől már többi bónusz, de meg vagyok lepődve, mert egész jól elcsevegtünk itt majdnem másfél órán keresztül, és azt hittük, hogy fél óra után nem lesz miről beszélni, ugye? Az elején. Igen. Most már lassan másfél órája vagy, úgyhogy válveregetés jön mind a hármunknak. De igen, tehát a lényeg ennek a talk show / podcast dolognak az, hogy minél interaktívabbra szeretnénk ezt csinálni a jövőben, úgyhogy nyugodtan kérdezzetek, cseteljetek, szóljatok hozzá mindenhez, és nem tudom a többieknek, hogy lesz, én a magam részéről az audiót azt föltöltöm podcastként visszahallgathatóvá, nyilván a videókat azokat nem tudjuk visszanézni, egyébként YouTube-on ez fönn lesz visszanézhető formában, szerintem a srácoknak is. Igen, hát nálam biztos, ugye alapból ott megy, úgyhogy igen. Igen, de a célunk ezzel a talkshow-val az, hogy megismertessük veletek az adott hónap, illetve a következő hónap megjelenéseit, és beszélgessünk egy kicsit a gamer világokról. Nem csak egyébként a gamer világról, de minden másról, ami ezzel kapcsolatos filmek, sorozatok, képregények, ha úgy van, most ugye a szuperősök kapcsán képregény jutott eszembe, de minden, ami ide kapcsolódik, hardware, szoftver, bármi. Úgyhogy ez a cél ezzel a talkshow-val. Gyertek nyugodtan, cseteljetek velünk, és legyetek itt. Így van, hát ez csak ilyen első próbálkozásnak volt ez a gamer, mégis, hogy maradjunk már ugye annál. És nem is rossz, hogy erről az ember azért tudott is beszélgetni, mert ugye én a hardware részéről annyira nem nagyon tudnék mit hozzászólni, de nem, ettől függetlenül lehet, tehát hogy most itt maximum helyesen bólogatok, hogy jó, beszélsz, persze. De hogy tényleg jó az, hogy egy picikét úgy kiszakadjunk abból a csak, hogy játszunk úgymond, és akkor így elbeszélgetünk. Reméljük, hogy nektek is megtetszik, és majd idővel egyre többen lesztek. Tisztában vagyunk ezzel, hogy hát ez így minőségileg úgymond még azért hagy némi kívánni maga után az első rész, illetve ilyen még egyikünknek sem volt. Tehát ez lehet, hogy nincs is úgy megszokva. Lehet, hogy az a nézőközönség mondjuk, akit a SnowRunner érdekel, az a büdös életben nem fog rákattintani. Mindenkinek úgysem tudunk megfelelni.
azért remélem, hogy egy-két néző lesz, aki a régiek közül is tetszeni fog nekik, illetve azért reméljük, hogy pár új nézőt is bevonzunk majd ezzel, mert azért szeretnénk ugye ebben rendszereset. Kicsit várjál. Azt hiszem, olyan könnyű lesz, mi? Én mondjuk már csak ezt mutogattam volna magamnak, de... Reméljük azért lesz új nézőtábor, ezzel bevonzunk majd. Bízunk benne, hogy találunk a minőségre is valami kis jobb megoldást, bár azért ez sem olyan vészes, de azért valamit mindenképpen fogunk ezen szerintem Ez szerkeszteni. elsődleges prioritás, hogy a minőségen javítsunk. Igen, tehát ezt még nem tudjuk, hogy mert gyakorlatilag mindent kipróbáltunk, és ez volt a legelfogadhatóbb. A fázisban van, ugye, ami működik. Amit próbáltunk, ott sávszélesség problémák voltak. A harmadiknál valakinek a webkamerája nem kapcsolódott be, úgyhogy tényleg ez az utolsó mencsve volt az a Teams, de dolgozunk ezen a minőségjavításon. Illetőleg hát ami úgy nézett ki, hogy teljesen jó lesz, az még béta stádiumban van, reméljük, hogy mire kijön véglegesbe, addigra megjavítják a problémákat, mert akkor mindent faszán meg tudunk csinálni, csak hát jelenleg még ott vannak ilyen adatátviteli problémák, hogy szaggat a kép, meg ilyen problémák, és mindegy, hogy milyen felbontással csináljuk, egyszerűen a streaming szoftverekben tép a kamerakép, ugrál, diavetítés van, tehát ezt várjuk, hogy megjavítsák, hogy minőségileg ez a projekt. Közben itt kapom ám az infókat, hogy emlékszel, Szivar, a medencés témára egérrel? Lettek ebből még kimaradt. Megvette a jelmezt? Nem, de már készülnek rá, hogy hogy ivószimulátor mikor lesz. A gumimedencében, mert a kollégák már hangolnak rá, Wolfi és Dunyhás. Ja, Peti, hello, rég láttalak. Papírzacskót is már bekészítették. Wolfi azt mondta, hogy... Hírpapírt én is vettem meg, sütőpapírt, tehát zöröket, amivel akar. Wolfi közölte, hogy a jelmezt azt intézi, úgyhogy egérnek arra sincsen gondja. Igen, Dunyhás kiflizacskót akar hozni, úgyhogy az össznépi összefogás az megvan, már alakul. Pia medence, jelmez, kórus, papírzacsi megvan, már csak az elhatározás kéne, és megkaptuk azért, hogy legközelebb lehetne medencés háttér, ezt megpróbáljuk megvalósítani, majd gondolkozunk, hogy lehetne, és akkor ott fogunk ülni a medencébe. Azt nem mondom, hogy bikinibe, de hogy megfeleljünk az elvárásoknak, ugye? Hát igen, sajnos itt olyan nem volt ilyen háttér, ugye? Itt ugye ebben limitált azért ez is. Igen, tehát itt csak fix. Hát csak jobb lenne a másik, ahol oda ülünk, ahova akarunk. Itt igen. Úgymond választható opció, mert látjátok, hogy előre, hátra, jobbra-balra mocorog az ember, össze-vissza helyez a Teams minket, tehát még a fókusz semmit nem lehet beállítani, ezt önállóan. Most is nekem az alsó felem hiányzik, azt elteleportálódott, úgyhogy... És visszajött, most visszahúzott a kamerát. Kompromisszumokat kellett kötnünk a mai estét illetően, és tehát lehet, hogy még sajnos egy darabig ez lesz, mert nem tudom, hogy mikor találunk rá megoldást, de igyekszünk. Illetőleg itt a témákról volt szó, ugye, hogy miről beszéltünk ma, meg mi is a célja ennek az egésznek, meg mit szeretnénk majd. Azt azért hozzátenném, hogy ha nektek van ötletetek bármi jó témára, hogy mire lennetek kíváncsi, vagy szerintetek miről lenne érdemes itt beszélni, azt dobjátok föl Discordra, akármelyikünkhöz, Flatpackhez, Szivarhoz, vagy hozzám. Jöhetnek az ötletek, hogy ötletek, hogy miről beszéljünk, illetve hogy tippek bizonyos játékokról, hogy esetleg ez elmaradt, vagy ez egy régi játék, de érdemes lenne vele foglalkozni, illetve mindent, ami ehhez kapcsolódik, nem csak játékról, hanem máshol is, de most elsősorban ennek indultunk neki, mert ez az, ami mind a hármunknak egy közeli világ, de bármerre el lehet erről menni, úgyhogy ez rajtatok múlik, hogy merre menjünk el. Illetőleg kaptam még egy tippet is, nem tudom, srácok, mit szólnátok hozzá egy ilyenhez, hogy retro stream, Diablo 2. A remastered az jó lehet. A Resurrection az mégis jó, ja. Akkor az original. De a Resurrectionben azt hiszem lehet változtatni, ugyanúgy, mint a Command & Conquerben is a kinézetet, tehát nem kötelező az újat használni. Igen. És most nem tudom, hogy le van-e még akciózva, de pár ezer forint volt. Ja, hát akár egy Resurrected-et, és az 4 embert meg lenne. Hogyha ti benne vagytok, akkor 4 ember már akár meg is van. Csak az időt kell egyeztetni. És egyébként most, hogy így ezt a retrót felhoztátok, egy téma is lehet, nem? Hogy retro játék, például mivel játszottunk 30 évvel ezelőtt. Már aki élt. Hát az még Commodore 64 volt. Igen. Nem olyan, akár az is lehet. Vagy Super Nintendo, vagy mindegy, az csak hogy egy ilyen retro játékokról beszélgetés. Tehát szerintem az is tökre jó lehet.
Wizards Még of akkor War. ne legyen 30 év, csak akkor mondjuk 25. Tehát, hogy még a Azaz. SNES időszakban Igen, visszarepülnek. évezredes játékok. Vagy PlayStation-ös játékokra, vagy akármire. Tehát szerintem ez is egy tök jó téma lenne. Persze. Hogy ki mivel játszott annó. Majd agyalunk még mi is rajta, mondom, tőletek is várjuk az ötleteket, hogy mi az, ami érdekelne titeket. Így van. És ahogy ugye Fredpek is mondta, egy ilyen interaktív beszélgetést szeretnénk, és ugye azért lenne jó, ha ti is úgymond jobban beszállnátok. Itt chatben is, meg mindenben is, úgyhogy reméljük, hogy ez majd azért pozitív irányba fog változni a közeljövőben. Bár én így is élveztem. Another World. Igen, azok nagyszerű. Aztán talán az Impossible Mission nekem meg is van Steamen, azt föl lehetne tenni, kipróbálni. Arról, hogy srácok, hallottatok az Impossible Missionről? A nagyon régi Mission Impossible-re gondolsz? A nagyon régi, amikor a robotokat szemével csáp jött ki, vagy nem tudom, és akkor ugrálni kellett, festményeket kellett beszkenelni. Soha senkinek nem az ismertjék körömből soha senki nem tudta befejezni még az épületet. az egy legendás. Ez mire volt amúgy? PC. Hát akkor azért nem. Fú, szerintem nekünk még Commodore-on volt meg. Commodore-on? Volt Commodore. Tényleg, jogos, nem PC, Commodore. Commodore-on volt még. Kazettás Commodore volt. Azaz. Én is azzal kezdtem, ugye? C64, így van. Az ennyire régen volt. Flopin is volt, igen. Na hát az már menő volt azért. Hát tegnap lett volna. Azt a kurva élet. Én emlékszek. Hát lehet rákeresek, komolyan mondom. Tervezünk nézőkkel is játékot, mármint én most magam a neve beszélek, én tervezek játékot nézőkkel is, Factorio van, illetve Satisfactory van Értem, Peti. a palettán, úgyhogy azokra mindenképpen lehet majd számítani. Azt szerintem mindenhol, tehát valami multit jó lenne, meg így közösen is valamit, legalább mondjuk havonta egyszer. Ja, great van. Vagy úgymond mind a hárman, vagy nem is tudom, tehát valamit tényleg jó lenne kitalálni. Persze, hát agyalunk, és mondom, várjuk az ötleteket. Most kaptam egy megjegyzést, hogy a régió játékok, Nintendo és társai, földhöz vágtad a kazit, megfújtad, azt mehetett tovább. Igen. Régen még lehet, hogy működött, hát most már nem tudom, hogy földhöz vágod a merevlem, ezt mennyire örül neki. Hogy ja. Uraim, akkor szerintem zárszóként még azt kérdezem tőletek, hogy mi a jövő heti tervetek? Mit csináltok jövő héten? Túlélek? Még a karácsonyi hajtást. A meló lesz még, ugye? A következő 2 hét az aljam. Ott van, az csak sötét. Akkor visszapozícionál a helyen. Nem mozog, és akkor visszaránt. Túlélni a karácsonyi hülyeséget. Most nem akarok. Ja, visszajöttél. Kicsit nagy a pinget szivar, úgy látszik, vagy a Teamsnek. Én most jövő heti, már visszatérve akkor a kérdésre, én megmondom őszintén, megvettem most a The Front című játékot. És én nekem az úgy 1-2-3 óra hosszát úgy beleraktam. Nagy hirtelen. Nekem bejön. Picit azt mondanám, hogy olyan fapados Icarus, de nem azért, mert ez nem rossz értelemben, hanem mondjuk grafikailag abszolút kicsit butább, de nem mondom, hogy csúnya, tehát szerintem egy tökre élhető játék. Hát azt hitták, hogy Battlefield meg Daisy keverék, szerintem nem. Én azt mondom, inkább a Seven Days to Die-ra hajaz egy picikét, mert ahogy olvastam, ugye lesznek ilyen zombi hordák ott is, és ugye ott a Seven Days-ben is volt ilyesmi, nem a Crawlzone-ba. És én nekem arra, tehát elméletileg meg lehet építeni, ugye a harckocsikat is lehet majd építeni már benne, tehát elég komoly fegyverarzenálunk van. Én ezzel tervezem mindenképp, talán még egy stream erejéig is megnézhetjük, ami szintén kóp, annyira nem is olyan gázára van, októberben jelent meg. Ezzel tervezem, Icarus szeretnék, ugye van már több jelentkező, ugye Flatpak, ugye tőled van neked egy néződ, aki jelezte, beszéltünk is vele, úgyhogy holnap lehet, hogy vele, azt nem mondom, hogy streambe, de együtt játszani minden, aztán meg majd kiderül. Meg hát a WoW klasszikot én azt szeretném folytatni vele továbbra is. Mindenképp. Akár még azt is stream keretén belül, de ugye nekem már nagyjából körvonalazódik a jövő heti stream menetrend, és a klasszik az nincs benne, de ettől függetlenül streamen kívül nyomhatjuk. Persze, nem kötelező stream, maximum nálam megy egy kis stream, vagy valami, hát. Egyébként meglepően sokan nézték vissza, tehát azt gondoltam, hogy nem fogja senki nézni, és ahhoz képest tökre jól szerepelt, tehát meglepően. Hát ami jó, az jóna. Most ez vitathatatlan. Hát nálam azon kívül, hogy túlélni ezt a karácsony előtti topást a munkahelyen, mert ilyenkor mindenki meg van örülve. Tehát az emberek tényleg elfelejtették, hogy a karácsonynak mitől kéne szólni. Nem arról, hogy elmegyek és hülyére vásárolom magam a shopba, mert tényleg úgy viselkednek, bolondok.
Én nem vagyok vallásos, de attól függetlenül a karácsony lehetne szép ünnep, ha nem erre tolták volna el. Mert a szeretetnek nem az a lényeg, nem kell az vallásosak, hogy az emberek szeressék egymást, meg a családon belül, meg tudom én, de hát nem erre ment a karácsony, és emiatt, aki a kereskedelme dolgozik, logisztikába dolgozik, mind leszopja magát. De komolyan, és tök fölöslegesen. Utána meg... Igen, Pilates az Peti. Utána meg 2-3 hónapig semmi. Na mindegy. Szóval azon kívül, hogy túlélni ezt a elnézést, hogy kicsit csúsztam, csak ez mindig bennem van, ez a karácsonyi hülyeség. Na, tehát ezen kívül, hogy ezt túlélni, szeretném bepótolni, behozni azt, ami már a novemberben elmaradt, tehát amit említettem, ugye az Age of Sigmarból megmutatni nektek a Last Train to Home-ot, Pandorát, Avatárt, ugye ez vasárnaponként szinte már, ez hagyományként így kialakult, mondható, hogy vasárnap esténként a Runner, meg ezen kívül még majd meglátom, hogy ami még ezt a Station-t is meg szeretném kukkantani, úgyhogy tervek vannak, igazából az idő kérdés, meg amik nekem beraknak ilyen speckó missionöket, mint ami most volt héten, egész héten azért, hát a hét elején nem azért, de a hétvégén azért nem volt cím, meg gépem se volt konkrétan egy időben. Mikor decemberben találta ki a landlord, a házi úr, hogy akkor ő most kicseréli a szőnyeget, úgyhogy ki kellett költöznöm konkrétan a szobából mindent, és utána ugyanezt vissza, erre 2 nap ugyan blokk elment, és a második nap estén olyan éjfél után sikerült beízítani. Úgyhogy vannak ilyen extra effektek, amikre nem tud az ember előre kalkulálni, és na, úgyhogy emiatt. De decemberben ezek a tervek, hogy próbálom utolérni magam, meg videófeltöltésbe is el vagyok csúszva, az meg az, hogy nem elég gyorsan net, és a 4K-s videók azért baromi nagyok és lassan mennek föl, aztán nem mindig sikerül. Vagy mint legutóbb... Tomi azt mondja, hogy mondja a burzsóá, nem tudom, kire gondolhatok. Én se tudom. Nem tudom. Egyébként ezt egyszer már próbáltam tisztázni streamben, mert ott is voltak ilyen megjegyzések, hogy most attól, hogy én megtehetem, hogy egy kicsit több dolgot, meg jobb minőségű dolgot veszek a géphez, ennek több oka van, de nem azért, mert gazdag vagyok, mert kurva csóró gyerek vagyok, ezt a számítva. Viszont nincs család, sajnos, hogy kire költenem kell, csak magamra, és emiatt látszik úgy, hogy én jól élek, holott ez nem igaz. Figyelj, ha gondolod, örökbe fogadhatsz, tehát... Nem fogsz jól élni, Szivar, nem. Úgyhogy ezt azért... Megoldódik a probléma. Nem kell magadra költeni semmit, tehát figyelj. Úgy tisztázzuk le, hogy megy ez egymás között a vérszívás, hogy burzsóá, meg minden, de ez nem igaz. Ez nem igaz. Jó, úgyhogy csak ezt még egyszer akkor letisztáznám. Margóra ráírva. Így van. Majd legközelebb az lesz a nevem. Nem az lesz alattam, hogy von Schaller, hanem hogy nem burzsóá. Jó, ez lesz a következő nameplate. Nem, logisztikában nincs leállás. Ez olyan, mint a reptér volt annó. Tóma tudja, mert ő is dolgozott ott. Én nem ezt mondom, mert nálunk lesz, de... Minimális. Tehát az, hogy még a... Na jó, most akkor térjünk arra, hogy Angliában máshogy működik a szabi. Ugye otthon, ha karácsony mondjuk szombat-vasárnapra esik 25-26, akkor megszoktad. Akkor hétvége otthon vagy kész. Itt, ha 25-26 szombat-vasárnap, akkor nem veszted el azt a 2 napot, hanem megkapod hétfőkert. Tehát akkor az utána jövő hétfőkert, az ünnepnap. Ugyanúgy, mintha akkor lenne karácsony. És ha itt most pont úgy jön ki, hogy 4 napos lesz a hétvége, de 4 napot nem állhat a logisztika, úgyhogy 1-2 nap biztos, hogy be fogunk menni, akkor is tud. Aha. Úgyhogy ilyen szempontból, hát januárban lehet, hogy jobb lesz. Várhatóan jobb lesz az dolog, mert eddig mindig az volt, hogy január-február az halott. Tehát akkor meg alig van meló szerencsére, akkor csak rohadt hideg van, meg az a baj. Így van, Peti, mindegyik tagadja, igen. Persze. Mi az, hogy nem faparos Ikarusz, hanem faros? Ivar, te ezt érted? Nem tudom. Faros Ikarusz. Aha. Hát a busz az volt. A busz. Értem. Jó, okay. Igen. Most már leesett. Igen, nem kapcsoltam össze a busz meg a játékot. Oké. Mit akartam még mondani? Valaki súgó? Mondjad már. Nem. Nem előre teszik ki a táblát, nekem itt magam előtt van. Ja. No, uraim, hogyha nincs több mondatotok, akkor szerintem mára köszönjünk el. Igen, már lassan megint vége a következőnek is. Témát a következő alkalomra is. Az meg a másik, igen. Igen. És ahogy már most mondtuk itt több alkalommal, ti is, srácok, akik néztek minket mind a 3 oldalról, legyetek részesei ennek az élménynek interaktívan, úgyhogy szóljatok hozzá, beszélgessünk mindenről.
következő alkalommal. Az, hogy milyen sűrű lesz, azt még nem döntöttük el a srácokkal. Szerintem ezt lehetne akár havi 2 alkalommal is csinálni, és akkor az egyik alkalom az lesz, amikor ezekről a topikokról beszélünk, a másik, amikor meg kötetlenül bármiről, ami az eszünkbe jut, vagy eszetekbe jut. Jó hangzik. Ja, én benne vagyok, szerintem ez tök jó. Már így legalább a játékokról is tudunk, ugye? Hogy minden hónapban, ami megjelent játék, illetve a következő hónapban ugye mit várunk, vagy melyik az a játék, amit várunk. Ez így jó. Támogatom az ötletet abszolút. Nem akarunk meglóbni, akkor... Kacura. Közölték, hogy benyomkövetőznek, hogy ne tudjak meglóbni. Nem akarunk meglóbni. Itt leszünk. Akkor, hogyha nincs más, akkor én a hármunk nevében megköszönöm mindenki figyelmét. Ugye ma este én voltam a műsorvezető, a host ennek a talkshow-nak. Lehetséges, hogy következő alkalomra Saller vagy Szivar lesz a másik. Ha nem, akkor ezt rám tukmálják ezt a szerepet örökre. De mind a hármunk nevében megköszönöm a figyelmeteket ma este, srácok. Köszönjük, hogy itt voltatok és beszélgettetek velünk. Gyertek vissza legközelebb is. Ahogy mondtam, a videó, illetve az audio én részemről föl lesz a YouTube-on, illetve hát, hogy Spotify-on azt nem tudom, nem hiszem, de az audióra még kitalálok valamit. A videó mindenképpen visszanézhető lesz a YouTube-on. Úgyhogy én köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet. Sziasztok! Én is köszöntem. Sziasztok! Ahogy nézem a naptárt, a következő alkalom, akkor az pont szenteste előtti napra esik, úgyhogy akkor már majdnem kari. 23, jó? Bizony. Oké. Az is jó. Csak úgy érdekességképpen. Na jó, sziasztok, találkozunk hamarosan. Így van. Köszönjük, jó éjszakát, ciao.